Sziasztok! A mai videóban a tulajdonságkezelő segítségével fogunk alapvető műveleteket elkészíteni, mint összeadás, szorzás, kivonás, osztás, négyzetre emelés. Ehhez 4 darab számértékre van szükségünk, amit a példában fel fogunk használni. Tehát remegyünk, hogy beállítás, tulajdonságkezelő, és létrehozunk 4 új tulajdonságot, 2 egész számot, és 2 ő lesz a 2-es értékű egész szám, és kiválasztom, hogy minden osztályozásra értelmezve legyen. Majd ezt átmásolom, ő lesz a 3-as szám, és 3-as értéket adunk neki, és itt vigyázzunk rá, hogy a karakterláncot állítsuk át egész számra, hiszen számokkal fogunk tudni számolni, karakterlánccal, szöveggel nem tud a program számolni. Tehát egész számra átállítjuk az alaptípusát a tulajdonságnak, illetve megcsináljuk másolatként a tört számot is. Őt számra állítjuk, és ilyenkor már be fogunk tudni tizedes értéket is adni. Őt 1,5-re állítom, a nevét is átírom, hogy jó legyen, rányomunk, hogy oké, és megvan a 4 darab példaszámunk, amiket fel fogunk használni a műveletekhez. Rányomunk, hogy oké. Itt kiválasztunk egy címkét, amelyik valamelyik 3D-s elemre értelmezve van, mert így ezt fogjuk tudni láttatni jól. Tehát rámegyünk az egész szám. Látszik, hogy az értéket, amit fölvett, az az, amit az érték helyhez beírtunk. Nézzük a 3-ast. Felest. És a felest. Jó. Ezeket a számokat, ami alapvetően meghatározza, az az adattípus. Tehát, hogyha átállítom egész számra, akkor meg fog változni. De ha visszaállítom sima számra, akkor látjátok, hogy amit megváltoztatott, nem jegyzi meg az eredeti tört számot, hanem az egész értéket alakítja vissza tört számmá. Szóval a másfél helyett itt 2-t ír, ha visszaváltoztatom, ha megcsinálok egy ilyen egész számra, majd számra való visszaváltást. Úgyhogy erre figyeljetek, hogyha ezek pontos értékek, akkor figyeljetek, hogy jó adatokkal számoljatok. Tehát megkaptuk az alapfelállást. Na, most nézzünk egy olyan tulajdonságot, hogy 2 egész számot összeadunk, és 2 tört számot összeadunk. Csinálunk egy összeadás tulajdonságot, rámegyünk, hogy új, bebírom, hogy egész szám plusz. Csinálunk egy ilyen tulajdonságot, osztályozást válasszátok ki, mindegyikre értelmezve, és csinálunk egy egész számot, ugye adattípusnak, rámegyünk, hogy kifejezés, és a paraméterek és tulajdonságnál kiválasztjuk a 2 egész számunkat, hozzáadjuk, és egy pluszt rakunk közé. Rányomunk, hogy oké, és ugyanezt megcsináljuk tört számokkal is. Tört szám plusz. Itt rámegyünk, hogy szám, és a kifejezést hozzáadjuk a
két tört számunkat. Oké, bemegyünk, hogy oké, és kijelöljük, vagy hát kiválasztjuk a létrehozott tulajdonságokat, a két egész számot, összeadását, és a két tört számét. Látjuk, hogy az egész számok egész számá alakultak, tört számok tört számá, de ez azért van, mert a adattípusának, a tulajdonságnak, az összeadás tulajdonságnak ezeket választottuk ki. Tehát, hogy hiába van két egész szám összege, hogyha a két egész szám összegénél számot adunk meg, ő úgy fogja kiírni, illetve a két tört szám összegeként egész számot adunk meg, ő megváltoztatja. Ez fontos, úgyhogy ugyanez, hogyha vegyítjük, hogy a 3-at hozzáadjuk a félhez, akkor is ő a tulajdonság adattípusa szerint fogja nekünk az eredményt kiírni. Meg is nézzük, tehát, hogyha ez egy mix lesz, csinálok egy új tulajdonságot, ő lesz a mix. Mix plusz. Jó? Hogyha kiválasztom, hogy ez az egész szám legyen, a bemenő adatunk, és egész számra van véve az adattípus, kiválasztom a mixünket, akkor láthatjuk, hogy kerekítve egész számot hoz. Viszont, hogyha megváltoztatjuk számra, akkor már pontosan kiírja. Jó? Ugyanez hasonló elven működik, kivonásnál is. Gyorsan átírom őket, hogy lássuk. Itt visszaveszem az eredeti kiterjesztésüket, majd átírom kivonásra őket. Mind a 3-at, hogy lássuk. Kivonta. Ugyanez van szorzásnál, osztásnál. Megpróbáljuk még a négyzetgyökre emelést, mert az is érdekes. Ugye Alt GR3-mal tudtok négyzetgyök jelet csinálni elvileg, és utána nekem valamiért mindig space-t kell nyomni, hogy lássam, de lehet, hogy nektek jó a billentyűzetek, és simán csak beveszi. Szóval rányomunk, hogy oké. Itt is megváltoztatom a kis jelet. Alt GR3, space, oké. Itt is szerkesztést. Alt GR3. Space, oké. Rányomunk, hogy okéra. És ugye, amikor nem tudja értelmezni, akkor kiírja, hogy nem az igazi a helyzetünk. Ilyenkor kiírja, hogy 0. Itt láthattuk, hogy a tört számokkal valamiért nem szeret számolni, de ez lehet, hogy a kezdeti számok hibája, tehát kicsit megnövelem az értékeket, hogy könnyebben befogadható legyen neki. És meg is nézzük, hogy már kiírja. Jó? Úgyhogy így tudtok egyszerűen
alapműveleteket készíteni tulajdonságkezelővel. Itt nem muszáj saját értékeket fölvenni, hanem hivatkozásként bármilyen számadatot meg tudtok adni, és ezáltal alapműveleteket a programmal kiszámoltatni. Lesz a jövőben még tulajdonságkezelővel foglalkozó videó, bármilyen kérésetek van, vagy valami kérdésetek, nyugodtan írjatok. Az előző beépítettség videó is ilyen kérés alapján készült, úgyhogy sziasztok, találkozunk a következő videóban!